Ki kérje az éket, Marcipán? Anya! Egész tudom, egész Marcipán tudatom. Valaki nem beszél, mert én allergiás. De azt az ő is az, Bia. Egyetlen nap, amikor az egész világ egyszerre érzi a békét. Nem akarom menni a Marcipán is. Belenyalhat. Nem, mert allergiás vagy rá. Nem érdekel. Ez még illatod a téke bomba. Szerintem ő beszél. Bianca, Korgászunk, meg a népszerszám, Krisztin, Mikulás! meghívtam Ott a Mikulás! karácsonyi partinára. ha, aj, Felé vagy mindig igazam van. Tudom, hogy saját angyalak. Jött vissza ennyi év után. Anya, nem tudod, milyen lepve? Lehet, hogy csak megunta a nagyváros anyósodunk itt van. kisvárosban. Vagy még mindig Én nem szóltatok neki. legyőzted a középiskolában, és 20 év forcsogás után Na jó van. beteljesíts a... Boldog szülinapot, Luluka. Figyelj csak egy Oxi? inkább, mert az kevésbé kellemetlen. Köszönöm. 90 évet. Mennyi? 90. Kapsz százat. Későre jár. Hogy kell?